Molyál rá. Ha zöld, akkor nyomta. Folyamatosan akkor több képet csinál. Nagyon jó, nagyon jó. Cici fixet. A cici minti. A cici mintit is elmozdul. Meg a punci. A cici. Meg a punci. Cici minti. Hát már a fürdőkádba is vinni kell ezt a vízipisztolyt majd. És biztos csüggés neki, ahogy hónaljakat is, mert büdi, másik hónaljazat is. Igen, hoppá, azt is kellett, nem akarta anya. Igen, hoppá, cici. Nyakít, felemeled a fejecskét. Jó, várja baba. Anya tönkretett. Tönkretett anya vízipisztolyával, leesett a kacsa. Cici. Punci. Cici. Meg a punci. Na, punci. Punci. Hoppá. Cici. Meg a punci. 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 Jól van, baba, még egyszer még a cici. Punci. Lábit, másik lábit. Cici. Honnan jelentett kell mosni? Még egyszer, de be kell engedni a vizecskét. Hanna babának látszani fog a bimbója, most nem lesz befelé forduló. Nagyon finom. Punci. Ó, a szádba is belemegy, nem baj. Igen, egy kis vizet, biztos szólyas vagy. Minden csik is a punciának. Cici. Nyaki. Hónaljadat. Hoppá. Na jó, babam,